Egy varázslatos erdőben, ahol az eső nem áztat, hanem csillog, élt szőlik a legbátrabb apró szőlőfürt. Ma én vagyok az esővédő hős. Senki sem ázik el, amíg nálam van ez az óriási levél. Egy varázslatos erdőben, ahol az eső nem áztat, hanem csillog, élt szőlik a legbátrabb apró szőlőfürt. Ma én vagyok az esővédő hős. Senki sem ázik el, amíg nálam van ez az óriási levél. Ó, Szőlike, nézd, az eső a kalapunkon koppan, olyan álmosak vagyunk tőle. Jaj, ne! Mi ez a hatalmas kocsonyás valami? Csak nem egy igazi csepp sárkány? Egy varázslatos erdőben, ahol az eső nem vizesít, hanem csillog, élt szőlik a legbátrabb szőlőfürt. Egy varázslatos erdőben, ahol az eső nem áztat, hanem csillog, élt szőlik a legbátrabb apró szőlőfürt. Jaj, ne! Mi ez a hatalmas kocsonyás valami? Csak nem egy igazi csepp sárkány?